Jó eszély, ez nagyon jó. Ez micsoda? Fáraó. Lámpát kérek, Kádár. Picit hát. Hogy csak Tibi, kezed. Pillanat, csak meg kell indítani. Oké. De jó. Hú, tisztára, mint egy vulkán. És mindjárt ki kell a kígyó is ráadásul. Figyeljed. Jön is! A vulkán így működik, és onnan lett a Jön belőle áll a fő. Hát ez tanár úr mutatványa. Sárkánykígyó? Tényleg. Tényleg. Öj.